Totalcar erőmérő rendszeres nézői már láthatták ezt a fókuszt itt nálunk az erőmérőben. Azzal jött be a tulajdonos, hogy 1000 kilométerenként 1 liter olajat fogyaszt. Akkor megmértük ezt az MZR kódú japán eredetű motort, és 130 lóerőt mértünk 145 helyett. Egyrészt kíváncsiak vagyunk, hogy most a motorfelújítás után változott ez az eredmény, másrészt pedig nagyon sok érdekességet fog elmondani a felújításról a tulajdonos. Ez mindenképpen egy tanulságos mérés lesz, maradjatok itt, nézzétek végig! Ott jártunk a korábbi mérésnél, hogy nagyon magas volt az olajfogyasztás, és azt mondtad, hogy mindenképpen meg szeretnéd csináltatni. Így van, két oka volt. Az egyik az, hogy nagyon hozzánk nőtt, és szerettük, és a második oka az egy egyszerű matematikai képlet, miszerint akkori értékén mondjuk az autót el lehetett volna adni körülbelül 800 000 forintért. Ez a felújítás 600 000 forint volt. Tehát, hogyha összeadjuk azt a 7-800 000 forintot, plusz ezt a 600-at, hozzáteszünk még mondjuk kettőt, legyen 1 600 000 forint. És ezért az összegért Magyarországon jelenleg egy következő zsákba macskát tud venni az ember, amit nem tud úgy átvizsgáltatni, hogy biztos ne érje meglepetés. Aha. A kulcs az volt, hogy szerettétek ezt az autót, a család szívesen Első használta, pont. és azt akartátok, hogy megbízható legyen. Akkor elvitted, megcsinálták. Így van, és a kezemben van is a számla. Ugye először is, ami miatt az olajat fogyasztotta, az valójában egy dugattyúgyűrű készlet. Ugye nyilván gépműhelybe is el kellett vinni, tehát szét lett szerelve a motor. Ugye szelepszár szimeringek voltak cserélve, ülékek megmarása, síkolás, szelepek köszörülése, hajtókar, csapágy. Ja, világos, hogy ha már egyszer szétszedik a motort, akkor már nem teszik vissza a 240 000 kilométert futott hengerfejet, hanem felújították azt is, ez így logikus. Főtengely szimering, kipufogó sortömítés, szelepfedéltömítés, hengerfejtömítés. Maga a motor felújítás az olyan 300-350 000 forint környéke. Ez lett megfejelve még egy ilyen közel 300 000 forinttal, mivel a gyári kuplung egyébként 242 000 kilométert bírt, de ott megadta magát, illetve sokan nem tudják, de egy benzinesben is van kettős tömegű lentkerék, ami önmagában 125 000 forint. És ezeknek az együttes állása adta ki ezt a közel pár ezer forint, ilyen 600 000 forintos. És azóta mit érzel? Például fogyasztja az olajat? Nem, 0. Erőben sokkal többet nem érzek benne, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy mit fog tudni. Nekem a titkos vágyam az a 140 lóerő. Na tehát akkor tippeljünk. 130 volt, én meg azt mondom, hogy nem múlik sok azon, hogy a olajlehúzó gyűrű meg van ragadva. Én azt gondolom 135-nél nem nagyon lesz több, de most már meglátjuk. Most én vagyok az optimistább, pedig te szoktál. Igen. Most meglátjuk. Jó. Most amikor meg kellett tippelni a Focusnak a teljesítményét, akkor megkaptam, hogy én most pessimista vagyok, már csak 135 lóerőt mondtam, de ez nem pessimizmus, hanem egyrészt tapasztalat, másrészt pedig fizika, mert általában még a kopott motorok is egész jól szokták tudni a maximális teljesítményüket, mert a résveszteségeknek nincs akkora ideje kvázi távozni, mint ahogy ez kis fordulaton van. Kis fordulaton igen, gyakran veszítik a nyomatékot, kis fordulaton gyengébbek, de amikor elkezdenek már pörögni, még egészen kopott motorok is szinte hozzák a névleges teljesítményüket. Itt ugye múltkor 130 lóerőt mértünk a Focusnál, most pedig 132-t mértünk, tehát 2 lóerő, de ami látványosabb az, hogy alacsonyabb fordulaton a nyomatékgörbe végig a másik fölött fut, és nyomatékban is majdnem 5 Nm nyertünk a régihez képest. Ez is azt támasztja alá, hogy
az ilyen típusú kopások vagy gyűrű letapadások inkább a nyomatéknál számítanak, mint sem a maximális fordulaton mért maximális teljesítménynél. Picit szomorú vagyok, igen. Én egy kicsit azért jobban gondoltam, hogy ez valamennyit segít itt a lóerőkön, de ezt most kialszom, tehát ezt így holnapra ki fogom aludni, ezzel nincsen semmi gond, mert úgy érzésre, meg vezetésre még ugyanúgy szeretjük ezt az autót. De nyugodtan alszom, mert tudom, hogy mindent, amit lehetett, azt Mert nem kell 2 naponta felújítottunk benne. ellenőrizni az olajszintet. Így most van, már. az olajnívó pálca nincs annyira új lenyomatozva. Köszönjük szépen, hogy Én megint köszönöm, elhoztad. minden jót, sziasztok! A Total Car erőmérő következő autója, ez a BMW Alpina B3-as, 3.3-as blokkal, ami egy BMW alapblokk, közel áll az M50-eshez, tehát egy vasblokk, egy vanosszal, és az Alpina által átdolgozva. Kíváncsi vagyunk, hogy a gyári 280 lóerőt tényleg tudja itt a mérőpadon. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel, mert még ezen kívül is nagyon sok érdekes autó jön.